Ez a kutya Betyár névre hallgat. A kedves jószág Magyar József házát őrzi. A gazdi kerületünk egyik csodabogara, festőművész és tanár. A kutyus gyakori szereplője a festményeknek, sőt, néha részt vesz bizonyos műalkotások létrehozásában is. Persze senki se gondoljon valami performance-re, sokkal profánabb ügyről van szó. Na de ezt majd elmondja maga a gazdi, Magyar József. Ez a kép a Toszkán átjáró, ami Ajkán egy fődíjas munka volt, a kézirattal együtt, ami fönt vált. Ezeket a munkákat, ilyen asszemblásokat, ezeket kirakom a falra, mert nem tudom tárolni, tehát ez itt biztonságban van, meg nagyon szeretem ezt a munkát, mert tulajdonképpen egy ilyen véletlenszerűen indult a képnek az elkészítése, mert egy felszakított linu darabról indult, amelyik tele volt ilyen ragasztóval, és megnéztem, és rácsodálkoztam, hogy hát ez Toszkána, pont olyan arányai vannak, és akkor egy évekre úgy elraktam. Feküdt a dolog, és hozzátaláltam még tárgyakat, és ezekből raktam össze ezt a munkát. Én úgy érzem, hogy ez az átjáróság, ez arról is szól, hogy Toszkánát egy picit meg lehet találni bárhol, hogyha az ember figyel azokat az arányokat. És vannak teljesen ilyen egyéni dolgok benne, például ilyen kaszakő, ami apukámé volt, akkor otthonról hozott rosté a húsdarálóból, akkor ilyen tehén fülére való billog, ilyen kis apróságok, és ilyen grafikai elemekkel, ilyen figurálisabb részleteket raktam bele, éppen csak jelzésszerűen, tehát így állt össze ez a kép. Itt a kézirat, ez a munkás kesztyűmből lett összerakva, tovább gondoltam, grafikai elemeket raktam bele, és nagyon szépen megrágottak, ezt a kutyám követte el a Betyár, mert miközben raktam egy ilyen téglafalat, leraktam a kesztyűt, és az előszeretettel elcsorta, és megrágcsálta, úgyhogy az ő foganyoma is benne van a képbe, és ezeket fölragazgatva egy ilyen színes és grafikai, plastikus kompozíciót készítettem. Volt Ajkán egy kiállításom, sok képpel, 43 képpel, és megnyitó után odajött egy úr, és mondta, hogy a Kézirat című képemmel meg ezzel kaptam díjat, és arra gondolt, hogy hát ez hogy lehet az, hogy erre díjat adtak, és fel volt háborodva, hogy a Kéziratra hogy lehetett díjat adni, és hazament, kiszedte a cipőit a dobozból, sorba rakta őket, elrendezte, lefényképezte, és olyan címet adott neki, hogy lábjegyzet. És mondta, hogy hát ő akkor így gondolkodott, de most látja a képeimet, most már el tudja fogadni, hogy én ilyen műveket készítek. Ennél nagyobb visszaigazolás, hogy valakire hatott a munkám, nem nagyon kell. Hogy ezt tovább gondolt, és írt hozzá egy lábjegyzetet a kéziratomhoz. Hát nem véletlenül van fönn az állványon, mert szerettem volna, hogyha jöttök valamit az állványra fölrakni. Tehát most igazából jövő héten fogok majd hozzá egy munkához, egy régebbi munka, ez a Magyar Festők Szövetségének a kiállításán volt Keszthelyen, Tópart a címe, tehát ilyen kis balatoni hangulatú dolog, nem állt ebbe a télies időbe, esetleg egy ilyen, egyszerűen neki fogok a munkához, amikor úgy gondolom, hogy most neki kell fognom, tehát nincsenek semmilyen ilyen időbeosztásaim, hogy mikor dolgozom. Soha nem nagyon csinálok, nagyon ritkán, nem mondanám, hogy soha, de nagyon ritkán készítek vázlatot. Egyből a képhez fogok hozzá, mert azt észrevettem, hogy a vázatok legyengítik a munkámat. Tehát a munkamódszerbe az, legalábbis az én munkamódszeremben ez nem fér bele, hogy vázlatokat készítsek, mert az lemerevíti, és akkor is a vázatot is készképi akarom rögtön csinálni, hogy így mondjam. Tehát fölrakok, elindul ott a fehér vászon, és akkor már az inspirál, hogy ezek a vízcsöppek vagy színes foltok fölkerülnek. Tehát elindítok egy folyamatot, és arra gondolatok jönnek.
Tehát valahogy előbányászódnak belőlem olyan emlékképek, amit egy-egy vonalra, egy-egy foltra vagy formára válaszként felsorakoztatok egymás mellett. Tehát ez maga a munkafolyamat, és később esik le, hogy tulajdonképpen milyen emlékképeket bányáztam elő, tehát nem egy tudatos. Az indulás az nem semmiképpen sem tudatos, csak félig meddig, és utána viszont rendet kell rakni a képen, tehát nincs mese, kompozíció az működik, kompozíciós törvények. És szeretem úgy komponálni, hogy folyamatok legyenek a képen, tehát a keret az ne zárja le a formákat, meg színeket, hanem el tudjuk képzelni, hogy ez megy tovább, folytatódik. Sőt, a síkból is egy picit, a képsíkjából is jöjjenek előre a formák, meg nyomuljanak hátra, tehát fölnagyítok formákat, visszarakok, mint amikor a számítógépen ráklikkelünk valamire, vagy fölnagyítunk, vagy egy pixelt megvizsgálunk, utána visszanyomunk. Tehát egy ilyen folyamatot szeretnék. És ez a folyamat inspirál, az időbeliség folyamat, hogy hogyan sorakoznak egymás után ezek a formák, milyen válaszokat adnak egymásnak. Na most, hogyha ezekből történetek alakulnak ki a nézőknek a szemébe, vagy gondolataiba, és a sajátjának is érzi az én történeteimet is, akkor az jó. Hát általában egy-egy képemre sokféle variáció, és sokan úgy gondolják, hogy ez a kicsit az ő történetük is, és ezt én úgy gondolom, hogy ez akkor működik ez a dolog. Tehát, hogyha nem egy hideg, bevonza jobban a nézőt, nem egy hideg dologról van szó arról, hogy most esetleg geometrikusan, fú, de jó, ez a szürke, hideg szürke, meleg szürke mellek, és fú, itt micsoda színkontrasztok vannak. Tehát ez egy része a dolognak, de ez nem biztos, hogy érzelmileg is bevonza a nézőt. Én szeretném, hogyha érzelmileg is bevonzódnának. Well, my friends are gone and my hair is gray. I ache in the places where I used to play. Nyilvánvaló, hogy találkozások vannak rajta, akkor állati, emberi formák, figurák, villanások, amik úgy beégnek az emberbe, és reflexből vagy ösztönösen fölrakja. Hát például szerintem a kutyánk is abszolút előjön sok-sok motívumban, és a kutya motívum is. Ez akkor jelent meg, amikor először került hozzánk kutya. A Kokó nevű ebb, aki már sajnos el kellett altatni, most a betyár van, és akkor észleltem, hogy elkezdek a képeimben is megjelennek a kutyák, és ez azóta is megvan, most átalakult kicsit ez a dolog, meg kicsit már most betyárosabbak, nem kokósabbak a kutyáim, úgyhogy ez abszolút jelen van, és érzések, tehát itt jelen esetben, ami a Balatonhoz kapcsolódik, akár ilyen halforma, vagy a Balatonnak a zöldes színe, nyilván nem olyan zöld, mint egy plener képen, de a Balatonnak a nyári hangulata, ami bennem él, ennél a képnél. Meg azért oldatom is, ez a szemlélet az előjön, tehát a számítógépet abszolút használja, hogy sokat használja mindenki, úgyhogy nem lehet több képből összerakni, hogy az egész ez egy print, és gyakorlatilag lehet mondani a képeim egy részének a motívum gyűjteménye. Tehát itt kutyák, mindenféle állatok, figurák, fejek, tájak. Hogy készült? Lefotóztad a motívumaidat, vagy megrajzoltad? Igen, beapplikált, és összeraktam a munkáimról készült fotókból, kivágtam részleteket, például ez a kutyaforma, ez előfordul, és utána belerajzoltam. Mi is inkább féltek, és azonból szerettek, hogy biztos nem bánt senki, majd van kedvesek.